Mai témánk? A flow, vagy a flowban levés és a flownak a megőrzése. Sziasztok! Flow megőrzése, igen. Sziasztok! Sokan vagyunk szerintem ezzel, akik találkoztunk, vagy foglalkozunk ezzel, vagy elénk jött már, hogy milyen jó flowban lenni, felülni arra a hullámra, jó sokáig elmenni rajta, és olyan könnyedén történnek a dolgok, Igen. úgy ott vannak, és akkor ilyen élvezzük az életet. És erről már szerintem tutira volt videónk, vagy van videónk, és be fogom rakni majd a leírásban. Igen, és hogy az előző videó, ugye az végig a teremtésről szólt, és hogy valójában a flowban levés is egy teremtés. És egy kicsit erről is beszéltünk már, úgyhogy ez nem lesz olyan hosszú videó, hogy a jót azt ugye mindig konzerválni akarjuk, és hogyha azt mondjuk, hogy flowban vagyok, akkor ugye az van, hogy akkor jó dolgok történnek velem, megyek azzal a hullámmal, és akkor intuitíven, minden, ráérzel, stb. Ilyen teljes chillbe vagyunk, de hogy, és hogy egyszer már megteremtettük ezt magunknak, és tök jó volt az az időszak, aztán ugye ez így bennünk van emberi programként, hogy aztán persze jön egy rosszabb időszak, mert hogyha nincs ilyen, akkor nem tudjuk összehasonlítani, és nem értékeljük azt annyira, és utána azt keressük, hogyan tudunk újra flowban lenni, és hogy tudjuk azt újra megteremteni, hogy oda visszamenjünk. Ez nagyon jó kérdés. De van egy kérdésem, Nóri, talán próbáljátok meg légy erre válaszolni, és azt figyeljétek meg magatokat, és Nóri, neked is szól a kérdésem, hogy jó, de mi az, ami kizökkent a flowból? Nem kell most válaszolnod. Van egy tippem. Szerintem az, amikor nem az történik, amit kitaláltál. Egyik, igen, a másik, jöjjön minden, igen. Meg amikor a gondolatok elkezdenek jönni, és megakadályoznak. És a gondolatokkal, amikor elbizonytalanodunk magunkba, akkor így lelök minket a hullám arról a deszkáról, és akkor azért, mert nem voltunk ott a jelen pillanatban. Így van. Mert gondolkodtál a jelen pillanaton, igen. Mert nem az történt, amit akartál. Vagy igen, mert hogy más gondoltál a jelen pillanatról, mint aminek megtapasztalod, és akkor a gondolatok beindulnak. Igen. Ez hova rakható, ez a flow dolog? Vagy te mikor találkoztál ezzel először? Én tök kíváncsi vagyok. A flow, azt ugye szerintem elmondjuk a flows videóban, hogy ugye jelen pillanatban levés, de hát ezt mondtad is. És ugye miért nem tudsz a jelen pillanatban lenni, mert a gondolataidban vagy. Tehát ez ilyen egyszerű. És akkor jönnek Kuno, de akkor adj egy technikát nekem. Hogy jöjjek ki a gondolataimból. Hogy jöjjek ki a gondolatból, illetve hát akkor meditálok, meg stb. Mindig megpróbálok flowban lenni. És ugye ez, amit mindig elmondok, hogy ha lenne ilyen technika, amivel te egy gombnyomásra így mindig át tudnál menni flowba, akkor nyilván megtanul lesz a technikát, és mindig át tudnál menni flowba. És mindig lesz egy olyan helyzet, amikor nem tudsz átmenni flowba, és ugye ez az, ami bennünket érdekel, hogy te miért nem tudsz átmenni flowba, de ez nem ez a videó témája szerintem, vagy igen? Nem tudom, mert Nóri hozta ezt a témát, és azokat a kérdéseket tetted föl, hogy milyen kérdéseket is tettél föl? Most ennél a videónál? Mikor előtte beszélgettünk. Ez, hogy miért nem tudjuk ezt megőrizni, és hogy tudunk ebbe visszamenni, mert hogy mindig ebbe akarunk kapaszkodni, mert akkor történik úgy jól az életünk, hogyha flowban vagyunk, és hogy ebbe az állapotba visszamenni. És hogy rájönni arra, hogyha ezt megteremtettük magunknak, hogy teremtjük meg újra. Oké, igen, akkor ezt nem is vágom ki, akkor ez fontos, ugye, hogy a Nóri ezt szeretné tudni, és ez az, ami tulajdonképpen az egész utamon, hogy miért csinálom ezeket a videókat, és miért tartom az elvonulásokat, pontosan erre a válaszra kerestem a kérdésre kerestem a választ, hogy igen, én miért nem tudok mindig gombnyomásra flowba kerülni. Tehát mi az, amik engem kiránt, és ugye ez a válasz az volt, hogy az aspektusaim, amik nincsenek megélve. Tehát azok a részeim, amik nincsenek megélve, amiket eltolok magamtól. És ugye ez az a rész, ami át tudja fölötted venni az irányítás. Hiszen vagy flowban vagy, de mégis van nálad valamilyen hatalmasabb dolog, ami azt tudja mondani, hogy te, Nóri, aki kitalálod, hogy neked nagyon jó flowba lenni, és mégis van benned valami, ami nálad erősebb, hiszen át tudja venni fölötted az irányítást. És ez miért és hogyan működik, ezt a táboraimban nagyon részletesen elmagyarázom. Erről szól az egész, minden, amit én tanítok, hogy oké, de ezt te hogy tudod csinálni. És hogy kerültek oda azok a dolgok,
át tudják venni fölötted az És irányítást. valamennyit elmondasz most ebből? Persze, ezek az aspektusok, vagy én így hívom, vagy így hívjuk őket, amik olyan részek, amik te távol tartasz magadtól, és nem akarod, hogy átéljenek. Ezek a saját démonait, hogyha úgy tetszik. Tehát nagyon félsz tőlük, hogy ezek megtörténnek veled. És ez az, ami a flowból kiragadsz, hogy jön olyan dolog, hogy ezt te nem akarod, nehogy ezt érezzem, ezt a dolgot, és megjelenik benned az ellenállás a jelen pillanattal szemben. És ugye amíg pozitív dolgok történnek veled, meg az, amit szeretsz, akkor addig nem jelenik meg benned az ellenállás. De hogy mondjuk történik egy haláleset, mondjuk. Vagy elveszted a munkát. Vagy elveszed, igen, csak az előző videóra reflektálják, hogy mondjuk volt. meghal a gyermeked, de nem kell ennyire, hogy elveszed a munkád, akkor ugye bekapcsol rengeteg aspektus benned, és már kiesel a flowból. És valójában, amikor te mindent eljutsz, azt fogod megtapasztalni, hogy mindent is megengedsz magadnak, tehát bármi jöhet, akkor örökre flowban leszel, és a negatív dologban is flowban leszel. Na most akarsz a negatív dologban flowban lenni? Hát nem. Akarsz abban flowban lenni, hogy meghalt a gyerekem. Bocs. Nem. Ne, tehát, hogy nem. Na és erről beszéltem az előző videóban, hogy a flowhoz mindig valami pozitív, teremtő, meg kedves dolgot társítunk. De az élet, a teljesség az nem csak pozitív dolgokban áll, hanem mondjuk áll abból is, hogy mondjuk munkahelyeden mondjuk valamilyen konfliktus jön, vagy a párkapcsolatodban, vagy stb. Bocs, tipikusan ilyen dolog, hogy talán ez egy jó példa, hogy vezetsz, és akkor most flowban vagyok, mindig zöld hullám, stb. És a dugóban miért nem tudsz flowban lenni, hogy most állok a dugóban egy fél órát? Tehát, hogy érted? Mert nem az történik, amit akarsz. Értem. Megint egy barátnős példát hozok. Szeretjük ez most őket. valódi barátnő? Valódi. Vagy a barátnő? Nem, ez most valódi. Nem általában legtöbbször mindig valódi barátnő. Igen, persze, igen. Szokott olyan lenni, igen, amikor így nem teljesen... Amikor Nóri barátnője, igen. De Nórinak szerintem nagyon sok barátnője van, és azért... Mindenki igen. Nagyon cuki, és nagyon jól lehet egyébként inspirálódni és tőlük. Tök jó dolgokat hol kérdeznek mindig, meg így nagyon jó, igen. hogy elmesélik. Nóri mindig elmesél nekem, hogy a barátnőivel milyen beszélgetései vannak, és tök jó. Igen. Tök jó belőle. Tanulni. Igazi. Szóval, hogy az egyik barátnőméknél rendszeresen van az, hogy ilyen nagyon rövid ideig érzik azt, hogy flowban vannak a párjával. És utána, amikor ilyen nagyon mélyre mennek, nagyon jót beszélgetnek, nagyon megnyitják a lelküket, akkor kimondanak olyan vágyakat, dolgokat, amiket szeretnének, és mondjuk utána 2 nap múlva megcsörren a telefonjuk. És náluk látom ezt sokszor, ez mit jelent, hogy megcsörren a telefonjuk? És mondjuk egy olyan munkával keresik meg őket, vagy őt, a párját vagy őt, amire vágyik, és amit kimondott, és megfogalmazódott. Okay, és nekik például ez a teremtés, ez így van az ő fejükben, hogy ők így teremtenek. És mindig abba az állapotba akarnak lemenni, ahol nagyon mélyen vannak, ahol őszintén kimondanak dolgokat. És hogy a teremtésnél szerintem van egy ilyen, és most ezt mondd meg, hogy tévhit, vagy nem tévhit, vagy városi legenda, hogy le kell menni mélyre, ott őszintén kimondani dolgokat, és hogyha valamit mélyről akarunk nagyon-nagyon, akkor azt fogjuk megteremteni. És szerintem mindenki tapasztalt már ilyet az életében, és ez az, amit meg akarunk tudni, hogy azt hogy csináltuk. Igen, de most akkor átmegyünk egy ilyen teremtés videóba, és akkor nem rövid videónk lesz, az egy külön, de beszéltünk majd arról is, de múltkor nem. De beszéltünk már erről, igen, csak nem innen, ebből az aspektusból. Igen. És hogy én itt ezt azért hoztam ide be, mert hogy ugye akkor őszintén kívánunk valamit, ez megint valami jó dolog fog velünk történni, és akkor flowban leszünk. Érted? Igen. A teremtés az a megengedés. Tehát amikor te flowban vagy, akkor az azt jelenti, hogy megengeded az életet, hogy olyan legyen, amilyen. A teremtés az nem más, mint megengedés. Tehát, hogy ezért tudod azt tapasztalni, hogy te megengeded önmagadnak, hogy önmagad legyél, tehát ez maga a teremtés. És ugye amíg a félelmeink, fájdalmaink az, amikor nem engedjük meg magunknak, hogy olyanok legyünk, és ilyenkor meg azt teremtjük meg. Tehát amikor nem vagyunk flowban, akkor is teremtünk, csak akkor a nem megengedéséből teremtünk. Hogy mondjam. Tehát akkor ugye a fájdalmaink, félelmeink nem megengedésének a megengedése történik, hiszen abban vagy, hogy jaj, csak nehogy kirúgjanak az állásomból.
Na, de ezt már túlmagyarázok. A lényeg az, hogy ezért tapasztalja meg például ez a kedves barátodék, ezt, hogy amikor kimondják őszintén, és lemennek oda a mélybe, és tényleg föltárják magukat, hogy ki is vagyok én, megengedem magamnak, hogy önmagam legyek, azaz megengedem magamnak, hogy kimondjam a dolgaimat, akkor akkor meg is teremtődik ez a dolog. Csak ugye, amikor beszéltünk arról, hogy mit tanítok a táborokban, ugye pont azt tanítom, hogy a negatív dolgokat is meg tud engedni, csak az, hogy az emberek nem akarják megengedni. Igen, ezért, persze. Igen. Mert ugye félünk attól, hogy úristen, mondjuk megtapasztalom a bennem levő, ez szokott lenni például a bőség problémáknál, hogy csak nehogy a híd alatt kerüljek ki. Tehát, hogy minden jöhet, vagy próbálok teremteni, csak azt viszont nem akarom megteremteni azt a részemet, aminek nincs semmije. Mert félek annak a megtapasztalásától. De, tehát mivel félsz attól a megtapasztalásától, ezért az mindig is be fog neked akadni, mindig is be fog kapcsolni az a félelem, az az aspektus. És azért sose fogsz tudni teremteni szabadon, mert mindig ott lesz a félelem, hogy úgycsak nehogy a híd alá kerüljek. Igen, és akkor itt jönnek az elakadások. És érezzük ezt elakadásoknak, és azt érezzük, hogy így eddig tök jól ment az életem, most meg el vagyok akadva évek óta, itt vagyok ebbe a helyzetbe, miért nem tudok már kijönni belőle? Igen, ezért, mert ott van az a töménytelen sok félelem és elfojtott aspektus részed, ami ugye nem mersz megengedni. Mert attól félsz, hogy akkor a híd alá kerülsz. De ez egy nagyon másik videó lenne akkor a teremtésről, és abban most tényleg nem megyünk bele, mert arról is van már videó, meg most a Renivel is van kint egy videó, vagy lesz kint egy videó pontosan erről. Jó, kíváncsi vagyok. Okay, azt is nézzétek, mindenki. De az már csak lehet, hogy jövő héten lesz. Hát akkor mostanában innentől nézzétek egyfolytában. Na, szóval a flow. Félünk a flow elvesztésétől, mert az megint a gondolatok. Ugye a gondolatok mikor kapcsolnak be, amikor flowban vagy mikor kapcsol be a gondolat, ugye erről beszéltünk, hogy amikor valahogy megjelenik benned egy olyan dolog, hogy úgy csak nehogy ebből baj legyen, nehogy de akkor ezt nem tudom föntartani. Bekapcsolnak a programok, hogy de hát nem lehet örökké jó minden, meg csomó ilyen tévhit bekapcsol, hogy de akkor ennem is kell, vagy akkor de akkor foglalkozunk el a kötelességeimmel, meg akkor. Tehát, hogy bejön egy csomó minden cucc program, ami ki fog zökkenteni a flowból. De ezek mind értsétek meg, hogy amik ilyenkor bekapcsolnak, azok mind programok, és benned ilyen gyártott dolgok, amik valójában nincsenek is úgy. Ez Nem, csak az jutott eszembe, hogy közben olyan is van, hogy amikor valaki neki ilyen nagyon jól érzi magát, egy idő után bekapcsol az is, hogy hát én most nehogy jól érezzem magam. Persze, igen, ezt mondom. Mert hogy... Igen. Tehát, hogy mindig egy csomó program, egy öntudatlan program be fog kapcsolni, ami téged ki fog vinni a flowból. Ja. Egy viccel zárnám a mai videónkat. Az egyik ismerősöm azt mondta, hogy imádja a flow szót, úgyhogy Flóra lesz a lánya, és Florian lesz a fia. És így mindig flóba lesz. Igen. De ugye ez volt a múltkor, hogy amit felülünk a flóra. Igen. Tudod, ez volt azt hiszem abban a videóban a mondat, hogy ugye a flóban vagy, akkor felülsz a flóra. Igen. Na, hát ha ehhez is van bármilyen hozzászólásotok, akkor nagy szeretettel várjuk. Ja. Igen? Köszi, hogy hoztad ezt a témát. Én köszönöm, hogy beszélhettünk róla, és ha nektek is van bármi, akkor írjátok meg, és látjátok, mindig jönnek olyan videók is, amelyek azzal foglalkoznak, amiket ti írtok. Sziasztok! Köszönjük, sziasztok!